Idén ünnepeljük az Eszterházi emlékévet, és ez alkalomból Bujákon megújítják a katolikus templomot, azt, amely az Eszterházi család egykori uradalmi temploma volt. Részletek hamarosan! Az Eszterházi család egykori uradalmi templomában, Bujákon is megemlékeztek idén tavasszal az Eszterházi János emlékévről. Az ünnepi szentmise után kezdhettek hozzá ahhoz a munkafolyamathoz, mely során a teljes templom belső is megújulhat. Itt a falak renoválásán keresztül egészen a szellőző vaklat visszaállításán át, a meszes technikán és a lontik meszes felületek létrehozásán, a dekoráción át egész a freskóig értünk el. Hát Jóisten kegyelméből tartjuk az időpontot, találtunk olyan segítőket, mestereket az ország minden területére, akik eljöttek. A szakemberek közel fél éve dolgoznak már azon, hogy a templom belső a barokk korhoz illeszkedő színvilágban jelenhessen meg. Ehhez a szakhatóságokkal, az itt szolgáló esperessel és a hívekkel is egyeztettek. Nem mindegy, hogy a szobok márványozása milyen irányba történik, hogyan jelenik meg benne a tardosikő, hogyan jelenik meg a homokkő, milyen irányba történik a márványnak az erezése, hogyan és miképp világosodik a hevederek, alulról fölfele való világosodás, hogyan nyitja meg a templomot, hogyan válik ez a Eszterházi által épített uradalmi templom, és ne arra ugyanak a kifejezésére, a bujákiak katedrálisává. A templom belső hónapok óta beállványozott, így már nagy az érdeklődés, milyen is lesz a szakemberek által kialakított összkép. Nagyon gyönyörű, nagyon örülünk neki, nagyon szép lesz, és nagyon várjuk, hogy minél hamarabb készen legyen, mert gyönyörű lesz, és az olyan lesz, mint én nem is tudom megmondani, hogy minek nevezem, mint egy ékszerdoboz. Nagyon gyönyörű lesz, és nagyon örülünk, hogy ilyen mestert kaptunk, hogy meg tudja csinálni. Jelenleg a szentélyben dolgoznak a mesterek. Sérülőben a meszesen azonokat próbáljuk föltenni egy áttetsző finomságokkal. Látjuk, hogyha föltesszük a méz, színezett méztejet, és a vizes méztejes ecsettel mossuk bele, akkor előjönnek a alatta lévő fölrakott áttetsző színek, és ahogy kiszáll a szépen, majd élni fog. A szentély mennyezetén jelennek majd meg az Eszterházi János életéhez kapcsolódó fontosabb személyek, életképek. Szembe a bárány mellett Eszterházi János fölajánlja a magyar koronát. Ugye? És mellett az ember, aki nem lett vértanú, de viszont ha ő nincs, akkor egy újratemetés nem történetett volna meg, vagy az eltemetése Eszterházinak, aki fölépítette Alsó Bodokon a Zarándok központú Paulis Boldizsár arca is ott. De ott van a már boldoggá avatott Vasil Hopko, görög katolikus papunk, aki segédpüspök létére az utolsó kenetet adta föl. Ott van Lénárd Károly atyánk, akivel együtt raboskodott. Ő említette és ő mondta és terjesztette mindenkinek, hogy Eszterházi János életében járószentségtartó volt. De ugyanígy itt van Brenner Jánosunk arca. A templom felújítása egy évtizede tart, ami a közösséget is nagyon összekovácsolta, mondja az esperes. Nem csak a pályázati pénzek, hanem az itt élők kétkezi munkája is segített. A templom szeretete, és az, hogy ők a templomot magukénak érzik, ez a felújítás éveiben, ez nagyon-nagyon elmélyült az itt élő közösségben, és én hiszek abban, hogy magukénak is érzik, és a továbbiakban is nagyon szeretni fogják és ragaszkodni fognak ahhoz a templomhoz, amely hát azért falusi viszonylatban egy páratlanul nagy és hát azt hiszem, hogy szépségében egyedülálló templom lesz itt Bujákon. Az atya szerint az égiek közbenjárása nélkül nem juthattak volna el idáig. Nem hiszek a véletlenbe, az, hogy a boldog beavatásához közel tudunk ennek a 11 éve tartó folyamatnak a végére érni, és újulhat meg ez a templom. Én hiszem, hogy egy kicsit az ő, vagy az ő családja emlékének is áldozhatunk ezen a helyen. A templom ünnepélyes felszentelése október 24-én lesz. Thank you.